mindentől felvételre kerül, ami elhangzik. No, hát akivel nem találkoztam még személyesen, engem Hernyák Auréliának hívnak, és nagy szeretettel üdvözlöm azokat, akik velünk tartanak ezen a péntek esti órán. Sokatszor adtam már elő a Fehova vadász színpadán kutyás témában. Idén a vadászkutyák voltak a téma. Jelesül, rögtön meg is osztom a prezentációmat. Jelesül ez a téma, hallottok ettől függetlenül jól, ugye? Csak egy integetést, Andi, ha integetsz egyet, mert téged látlak, akkor tudom, hogy lehet, szuper, jó? Tehát ez volt most a téma, hogy legyen-e vadászkutyám, ami önmagában egy érdekes kérdés annak, akinek még nincs kutyája, vagy nincs éppen vadászkutyája, de alapvetően arra próbáltam kihegyezni az előadást, hogyha úgy döntöttem, hogy legyen, akkor mire számítsak, illetve hogy hogyan tudok akkor együtt élni harmonikusan egy vadászkutyával, hogyha nem vadászom. Ez mindig egy nagy kérdés. Egy ilyen fegyveres forgász-vadász kiállításon, hogy az érdeklődők mekkora része vadász, ugye azok közül mennyi a kutyás vadász, hányan fontolgatják, hányan a kutyakiállítás miatt vannak ott, és még nincs kutyájuk, vagy van kutyájuk, érdekli őket ez a téma. Vissza kell lépnem ilyenkor mindig, és vendégeket beengedni. Azt mondja, hogy jó. Kicsit nekem ez ilyenkor itt trükkösebb, hogy veletek tartsak, mert a beengedéshez vissza kell lépnem. Jó? Kíváncsi vagyok, hogy tudom-e ilyenkor léptetni, de ilyenkor nem tudom, így tudom léptetni. Igen. Szóval, hogy miért beszélek én mindenről, illetve miért veszem a bátorságot, hogy erről beszéljek. Nem tudom, akik ismernek, azok tudják rólam, hogy a kutyás szerelem oda vezetett, hogy most már második Vödörői Egyetemen kinológiát tanulok. Ez egy posztgraduális 4,5 éves képzés, és ennek kezdtem meg most a záró, azaz 4. fél évét. És ugye a kinológia, az, aki nem tudja, az ugye nem Kínáról tanulunk, hanem a görög kínosz, kutya szóból ered, és a kutyákkal kapcsolatos tudományoknak az összefoglaló neve. Tehát tanulunk nagyon sok mindent a genetikától a viselkedésen, szolgálati kutyázáson, vadászkutyákon, vadászati módszereken át, sok mindent. Aztán ugye lassan már bő 11 éve foglalkozom mentrélinggel, kutyás személykövetéssel, és itt az elmúlt, nem is tudom, most már 6 évben ezt az erre érdeklődő párosoknak oktatom, és próbálom átadni azt a tudást, amit az úton előttem járóktól megszereztem, illetve azokkal, akikkel együtt tréningezősen szereztünk. Úgyhogy így volt alkalmam rengeteg kutyás párost, rengeteg gazdit, rengeteg kutyát megismerni. Itt azt gondolom, hogy bőven több százas számról beszélünk. Tagja voltam egy kutyás személykövetésre specializálódott mentőkutyás csapatnak 5 évig. Ez is egy szép időszak volt, sokat lehetett benne tanulni, az ottaniak révén jutottam el külföldre, ahol olyanoktól tanulhattam, akik ezt hivatásszerűen űzik, legyen szó Németországról, vagy éppen az Egyesült Államokról. És ez a tapasztalat gyakorlatilag mind vadász, mind nem vadász kutyák, és mind vadász, mind nem vadász gazdák kutyáival összegyűlt, és úgy gondolom, hogy ezen az alapon szívesen beszélek arról, meg szívesen beszélgetek arról. Egyrészt, hogy én hogy látom ezt a dolgot, hogy mit tapasztaltam, illetve, hogy beszélgetek arról azokkal, akik hasonló cipőben járnak, hogy ők hogy látják, aztán megpróbáljuk a dolgokat egy kicsit jobbra fordítani, főleg a kutyák, és nem utolsó sorban a kutyák gazdája számára. És a prezentációban egyébként mind ismerőseim, barátaim kutyáinak a fotóját használtam, főleg olyan vadászkutya fajták, olyan vadászkutyák szerepelnek a képeken, amik nem feltétlenül mint vadászkutya vannak a köztudatban, vagy ritkábban jutnak az emberek eszébe, hogyha vadászkutyákról beszélünk. Ugye egy vadászkutya, amikor vadászkutyára beszélünk, mint az embereknek az eszébe, a vizsla jut az eszébe, magyar vizsla, német vizsla, aztán a
retrieverek, golden retriever, labrador, agár, és még sorolhatnám. Itt most a képen éppen egy szépséges angol setter van. Az, hogy legyen-e vadászkutyám, az egy érdekes kérdés. Amikor az ember kutyát választ, és én is amikor választottam, ugye több szempontból lehet megközelíteni ezt a kérdést. Van egy olyan aspektus, amikor azt nézem, hogy mi tetszik. Ugye a vadászkutyák azok alapvetően egy funkcióalapú szelekción estek át, és erről majd még fogunk sokat beszélni, de jellemzően azért oda lyukadtak ki valahogy, hogy jó legyen velük lenni, tehát a szépség számított, emberek közelében dolgoztak, emberekkel dolgoztak, tehát az sem volt indifferens, hogy végül is tetszetősek legyenek, vagy jó társaság, de nem ez volt az elsődleges szempont. Viszont alapvetően a pozitív szerepük miatt kapcsolódnak hozzánk. Van egy kedves tanárom a Gödöllői Egyetemen, aki azt mondja, hogy valahol minden kutya vadászkutya, és ez egy érdekes felvetés. Ugye, ha elfogadjuk azt, hogy a kutyáknak az őse az valamikor a farkas, vagy valamelyik farkas alfaj lehetett, akkor, és ugye az egy vadászó, ragadozó, és a háziasítás során valószínűleg a közös vadászatnak az az érdek, hogy együtt hatékonyabban tudtunk vadászni, mint külön-külön, ez hozott össze minket. És ezen az ősi vonalon elindulva ugye mondják azt, hogy a különböző funkciók, most a vadászattól eltérő funkciók is levezethetők a vadászat szekvenciáinak bizonyos fokig történő preferálásából, tehát mondjuk egy terelő viselkedés, az lehet a vadászatnak egy korai fázisa, csak ott a további dolgok, tehát a megfogás, megölés, szétszedés, stb. Az már nem kívánatos volt, tehát ott arra szelektáltak, azt részesítették előnyben. Nem akarok hasonló példákat mondani, már volt erről előadásom, hogy hogy vadászik egy kutyaféle ragadozó, és ebből hogy lehet levezetni bizonyos kutyás tevékenységeket. Csak azt mondom, hogy valamilyen alapon persze minden kutya tekintető vadászkutyának, de sokkal inkább gondolok arra, hogy az általunk ismert és mondjuk a mai napig vadászatra használt, vagy alkalmazott kutyák tartoznak ide. Ugye szépek, de ez önmagában csak egyetlen szempont, tetszetősek, azt tudjuk róluk, hogy mivel van egy funkció alapú szelekciójuk, a gondolkodásban is az van, hogy ezek egészségesek általában, meg jól bírnak mindent, meg okosak. Ugye ez most itt az utca emberének a gondolatairól beszélek, nem egy kinológiai összevetésről. És nagyon gyakran találkozunk azzal, hogy az átlagember elképzeli, hogy milyen klassz, amikor a vizsla ott fekszik a fandalló előtt, meg hogy milyen jól mutatnak az Instagramos fotókon ezek a kutyák, de ugye sokszor látjuk azt is, hogy téves elvárásokat támasztanak kutyákkal szemben az együttélés során. A téves elvárások pedig oda vezetnek, hogy frusztrált kutyákkal találkozunk, és rendszerint tanástalan gazdákkal, akik joggal kérdezik, hogy na mit csináltunk rosszul. És itt meg kell, hogy álljunk egy pillanatra, beszélgessünk el arról, hogy mit jelent valójában az, hogy vadászkutya. Ugye egy elméleti síkon egy nagyon picit visszalépnék oda, hogy mostában van egy ilyen, mondjuk úgy, hogy a social médiában, hogy mondjam ezt szépen, közösségi médiában, erről beszéljek, van egy olyan erőteljes hangulat, ami a vadászat ellenességről szól. Nem akarok ebbe belefolyni, én alapvetően nem vagyok vadászat ellenes, itt konkrét dolgokkal lehet pro-kontra vitatkozni, de azt le kell szögeznem, és ez egy nagyon fontos szempont, amikor a vadászathoz való viszonyunkat, illetve a vadászkutyákat górcső alá vesszük, és egy picit hátralépünk, és eltávolodunk a populista megközelítéstől, meg az indulatoktól, hogy azért az ember és a kutya együttélésében, ami tudósoktól, kutatásoktól, irányzatoktól függően azért több tízezer évre tehető,
Az a gondolat, hogy ne vadásszunk, az mondjuk, hát lehet egy mondjuk kevesebb, mint 100 éves, hogy úgy is meg lehet oldani a dolgokat. Akkor sem az van, hogy nem vadászunk, csak hogy sokan gondolják úgy, hogy nem kéne. Mert mondjuk a hétköznapi életünknek nem része, vagy az élelmszerzésünknek nem része, vagy a bolygó nem bírja el azt, hogy ennyi, ez a 8 milliárd embernek egy jelentős része mondjuk onnan elégítse ki az élelem iránti igényét, de ha belegondolunk ebbe, azért ez egy nagyon pici időszak ahhoz képest, amióta mi összekötöttük a mi őseink a valami farkas leszármazottja háziasodó lénnyel az életünket, és azóta mi vadászunk együtt. Nagyon-nagyon régóta, mind a mai napig folyamatosan. Jó? Tehát szeretném ezt a gondolatot így rögzíteni, elültetni. Jó? Tehát az, hogy jó, itt a kutya, de ne vadásszunk vele, ez egy picit, hogy mondjam, majdnem az internettel egyidős. Tehát ez nem egy régi dolog. Szemben a kapcsolatunkkal és a közös vadászattal. Na, térjünk vissza még egyszer egy mondat erejéig a definícióra. Ezeket nem mondtam el, ezt csak nektek tartogattam itt, ez nem fért bele az időkeretbe a Fehován, hogy ilyen elméleti megvilágításba helyezzem a dolgot kicsit távolabbról. Egy másik dolog, amit szerettem volna még veletek megosztani, az az, hogy van egy érdekes egy amerikai mondással hozok egy példát, hogy Amerikában ugye a mosómedvét azt raccoonnak hívják angolul, ugye ezt röviden coonnak is nevezik, és ugye innen van a coonhound, a mosómedve kopó kifejezés, ami különböző fajtákat takar. Van a blue tick coonhound, a Walker coonhound, a black and tan coonhound, a redbone coonhound, sokféle alfaja van. Vagy nem alfaja, ez tőlem fajták, bocsánat. Tehát a coonhound fajták, vadászkutya fajták. És van az a kifejezés, hogy coon dog. Ez pedig az a kutya, amelyik vadászaton bizonyít, hogy ő képes arra a feladatra, hogy megtalálja a mosómedve nyomát éjszaka az erdőben követi, megtalálja a mosómedvét, felhajtja egy fára, és ott vonít a fa alatt, amíg oda nem ér a gazdája. Jó? Tehát az egyik az, hogy vadászkutya fajta egyede, a másik az a kutya, amelyik tök mindegy, hogy milyen, de végre tudja hajtani azt a vadászati feladatot. Ugye, coonhound, meg a coon dog. Ugye? Nálunk a vadászkutya, az minden vadászkutya, az, amelyik vadászkutya fajtába tartozik, de egy vadászó vadászkutya, az azért egy picit mást jelent. Velem vagytok eddig? Minden világos, érthető, nincs kérdés? Szóljatok. Oké, jó, akkor megyünk tovább. Érthető. Nagyon-nagyon fontos dolog a vadászkutyák világában az, hogy ezeket a kutyákat rettenetes hosszú ideig egy bizonyos elvárt funkció alapján szelektálták. Ez nem a külső megjelenés volt, vagy nem csak, de ha volt is külső megjelenésre szelekció, az nem volt első rendű, tehát nem elől volt a listán, meg kellett tudniuk csinálni bizonyos dolgokat, esőben, hóban, sárba, szélben, tök mindegy, sokáig, megbízhatóan, alaposan, egészségesen, évtizedeken át az egyedeknek bírni kellett, teljesíteni kellett, tudni kellett, mert ami nem, az ment a levesbe. Ez a fajta funkció alapú szelekció, ez viszonylag közel állt, azt mondom, hogy viszonylag, nagyon messze van, de még mindig közelebb a maradjon meg minden vonaltól, közelebb van a természethez, ugye a természet az nem ment meg semmit. A természetben a legjobbak érik túl, ha nagy szerencséjük van, és minden kedvezően összejátszik. Jó? Tehát azt szokták mondani itt a tudományos anyagokban, hogy farkasok átlag életkora a természetben 3 év. Ami azt jelenti, hogy a kölyköknek a töredéke éri meg az első születésnapját, és az ivaréletkort meg azt, hogy mondjuk szaporodó képes legyen, azt még a töredéke. Tehát rettenetes szigorú ott is a kiválasztás, ahol már évmilliók óta erre a feladatra tökéletesíti azt a fajt a természetnek a kegyetlenül konzekvens rendszere. Jó? Tehát funkció. A vadászkutyákról azt szoktuk mondani,
Pont ezért, mert funkcióalapú a szelekció, hogy rendszerint jó idegrendszerűek, általában egészségesek. Ez ugye miért van? A vadászkutya az, ha tetszik, hanem egyfajta munkaeszköz, ami akkor jó, hogyha működik megbízhatóan, állandóan és sokáig. Ehhez kell ez az idegrendszer, segít az egészség is. Ettől vonzó mondjuk a mai kor emberének, ettől is vonzó, egy ilyen vadászkutya fajta egyede. Ugye egy vadászkutya általában könnyen motiválható, ugye elég hülyén néz neki, hogyha vadászni akarnék vele, meg azt mondaná, hogy olyan, adjál már, most inkább alszok a kanapén, szóval nem. Az, hogy ha valami olyat csinálhat, amire szelektálva van, akkor az élhal érte, és kész, és az számára a legklasszabb dolog a világon, és nem kell kérdezni, hogy jön-e. Inkább félre kell tenni, hogy figyelj, te már elfáradtál, nem bírod, maradj otthon, és akkor szétkaparja az ajtót, mert ő nem jöhet. A vadászkutyák általában jó képezhetők, ez is kellett hozzá. Mondom, ez sokféle kutyára érvényes, tehát hogyha most itt a munkakutyákról beszélnék, vagy a terelő kutyákról, az ugyanez a sor lenne nagyjából. Ahhoz nem értek még annyira sem, mint ezekhez. Csak azért mondom, hogy a jó képezhetőség megint csak egy olyan feltétel, hogy amelyik kutyának nehéz volt a feladatot elsajátítani, az nem került tenyésztésben, nem vált be, nem ment tovább az öröksége ezen a vonalon. Nagy munkabírású, fáradhatatlan, ez nyilván megint csak a vadászat sikeréhez elengedhetetlen volt. Szoktam idézni ismeretségkörben egy olyan kutyást, és most itt ne gondoljatok arra, hogy bármilyen közösséget vállalnék az ideológiával, viszont a kutyakiképzés terén óhatatlan érdemeik vannak a II. Világháború előtt is alatt dolgozó német kiképzőknek, és az SS-nek volt egy olyan vezető kiképzője, akinek maradtak fent dokumentumai kiképzési módszerekről, és ő mondta ezt a mondatot, hogy csak az a kutya tud valamit örökíteni, amelyik csinálni is képes. És ezt is itt hagyom így gondolatilag, hogy a funkció alapú szelekció az valahol erről szól. Genetikai kutatások mutatják azt, hogy ha nem figyelünk oda valamilyen fajta jellemzőre egy adott kutya tenyésztése során, akkor mondjuk egyfajta preferált tulajdonságra, képességre. Most nem arra gondolok, hogy legyen jó orra, mert jó orra, minden kutyák van jó orra, de vannak olyan dolgok, amiket 6-7 generáció alatt kvázi el lehet tüntetni egy adott fajtából egy kontraszelektív tenyésztéssel. Ez meg megint azért 6-7 generáció a kutyában, gondoljatok bele, ez nem egy hosszú idő. Tehát itt egy nagyon nagy felelősség van a tenyésztésben, hogy az adott funkció alapú szelekció működik, vagy sem, hogy milyenek azok a vadászkutyák, vagy vadászkutya fajtába sorolható egyedek adott esetben. Mehetünk tovább? Ez így oké? Oké. Igen. Jó. Na, itt egy kevésbé tipikus, de kőkemény vadászkutyát mutatok a képen, ugye ez egy Ridgeback, és az ő fajtájához, vagy ő képéhez írtam ki ezt, hogy amiről szoktunk beszélni a tartás során is, mert picit átevezek erre a kinek való vadászkutya, meg vadászkutya tartásról, hogy a vadászat alapvetően benne van a kutyákban, a vadászatra szelektált kutyafajtákban is benne van, minden egyedben benne van, minden kutyában benne van, mert ezek alapvetően ragadozó állatok voltak, és azok is maradtak, nem kapcsolható ki belőlük. Tehát az, hogy ez bennük van, ezt szokták mondani, hogy ha Jack Russell Terriert veszek, akkor az patkányra fog vadászni. Ha van otthon patkány, ha nincs. Tehát ez meg fogja oldani, vagy valami pótcselekvést fog produkálni, amivel kiválthatja ezt a dolgot, és ha esetleg meglát egy ilyen lényt, akkor nem fog rajta gondolkozni, hogy mit kell vele csinálni, mint ahogy a városban tartott vizsla is meg fogja állni a galambot a Blahalújzatéren, meg hozhatnék számos példát, tehát ez az angol mondja ezt olyan szépen, hogy ez ilyen hardwired dolog a kutyákban, hogy ez bennük van, és nyilván, ha preferáltak valamilyen fajta viselkedés típust a tenyésztés során, akkor az nagyon keményen benne maradt bizonyos fajtákban, és ez nem olyan opció,
amikor és ez nyilván nektek, mert úgy látom, hogy itt a résztvevők túlnyomó része kutyás, külön el kell mondani, de olyan nincsen, hogy veszek egy ilyen külsejű kutyát, ami csak így nézzen ki, de ne hozzon semmit abból, amit egyébként ez a fajta hoz. Tehát ne legyen olyan mozgásigénye, ne legyen olyan dinamikus, ne legyen éber, ne mozduljon mindenre, aminek szőre, tolla, pikkelje, akármilyen van, mint az én kutyáim. Nem. Tehát egy terrierben ez benne van, sajnálom. Ezzel valahol együtt kell élni, ezzel kezdeni kell valamit. Gyakran felvetik azt is nekem, hogy akkor minek legyen vadászkutyám? Lehet vadászat nélkül is boldog egy vadászkutya? Ez egy nagy kérdés. Én azt gondolom, hogy igen, majd mindjárt el is fogom mondani, hogy miért. Van egy nagyon kedves és elismert kopós ismerősöm, a Bödög Gergely, lehet, hogy többen ismerik. Őt többször elsztoriztam már társaságban ezt, hogy ismerkedtünk meg annak idején. Ő egy joviális, nem különösebben nagy darab szemüveges fickó. Egy biciklén jött be a Városligetbe a Hermina úton, ahol én sétáltattam ezt a képen látható jó madarat, épp, vagy nem is tudom, még kisebb kölyök volt, talán a futatón voltunk a Városligetben, és ez az úr biciklin jött, póráz nélkül követte 3 nagytestű, ivaros, erdélyi kopó kankutya. És bejöttek ott a futtatóra, nagyon szépen viselkedtek a kutyák, többi kutyával, egyáltalán nagyon tetszett az egész, és ez mondjuk kopóktól ez nem idegen, hogy alapvetően nem fognak balhézni a többi kutyával, vagy legalábbis nem bélre menően. És egyszer csak beszélgettünk, és mondta, hogy na most már lassan mennek, és hátrafordult, és ugye egyik kopó 60 méterre erre, a másik 30-ra, a harmadik az feje benne valami másik kutya fenekében, és akkor ennyit megciccedett, gyertek csak ide. És ezek felkapták a fejüket, és oda rohantak. És akkor ült fel a biciklire, én meg így fogtam, hogy állj, mondom, ezt figyelj, mondom, én már láttam az egy-két kopót életemben, ezt hogy csinálod, mit csinálsz velük? És akkor mondta, hogy hát tudod, hogy nevelem, meg szeretet, meg következetesség, és akkor mondtam, hogy jó, mondom, lapozzunk. Igen, mondom, ezt a könyvet én is olvastam, mondom, mit csinálsz velük? És hogy mondta, hogy hát az igazság, hogy ők nagyvadász szezonban minden hétvégén hajtásba járnak. Állandóan, tehát azt csinálják a kutyák, amire ki vannak találva, vaddisznót, gímet, dámot, muflont hajtanak itthon, a felvidéken, Erdélyben, havas hegyeken, bőrségben, mindenütt. És később már, mikor jobb viszonyba kerültünk, meg elkezdtem ott követni, megküldte a sztoriaikat, hát látom, hogy ezek a kutyák van olyan, hogy egy hajtásból 50 kilométert mennek egy nap. Egy kutya. És mondjuk 3 nap egy hétvége, mondjuk pénteken elkezdik, vagy szombat-vasárnap. Tehát ez nem tréfás dolgok. És valahol arról beszélgettünk, hogy azáltal, hogy ő megadja ezeknek a kutyáknak azt, amiért ezek élnek, ami a non plus ultra, aminek nincs jobb, egy olyan önmegerősítő élmény, ami az egész kutya létnek az alapja. Ezért, hogyha ő egyszer levegőt vesz, és ki fog jönni valami hang a száján, akkor a kutyák úgy fordulnak oda, hogy most fogja mondani, hogy gyertek, és megyünk. És benne van az ígéret, és tudják a kutyák, hogy érdemes a csávóval foglalkozni, mert ez tud olyat, ami nekünk a legtöbbet jelenti. És valahogy ez egy ilyen érdekes sztori volt a Gergővel, hogy ez így megfogott, hogy láttam kutyát, de aztán láttam persze a kutyát is linkelni, tehát, hogy nem, de akkor mondom, ez nagyon meglepő volt, aztán ugye egy vadászszezon azért nem az egész év, tehát, de hogy akik látnak pásztorokat is mondjuk, akik igazából beszéd, meg különösebb jelzés nélkül kommunikálnak a kutyájukkal, azok is megértik, hogy van az a fajta közös élmény, meg együttélés, vagy épp munkakutyások is érti a kutya a rezüléseit is, és ugye a közös, idézőjelben mondom, harcban, tehát közös élményekben lehet igazából egymásra találni szerintem embereknek is, meg kutyáknak is. Beszélgettünk erről, és ő kérdezte, beszélgettünk sokat a mentrailingről, a személykövetésről is, és kérdezett engem, szerintem én hogy látom, hogy ki lehet-e váltani a mentrailinggel a vadászatot, vagy hogy tudják-e a kutyák, hogy ez most mi is. Én azt mondtam neki, hogy az én tapasztalatom az, hogy az én kutyám tökéletesen tudja, hogy mi a vadászat, meg hogy mi az a játék, amire én kérem. De ő is
tud érte lelkesedni, mert tudja, hogy ez fontos nekem, és akkor neki is fontos, és együtt játszunk, és úgy kerülünk flowba. De ettől még neki ez nem egy természetes motiváció. Tehát az igazi, az óhatatlanul az a munka, amit mondjuk a kopós dolgon a Gergő művel velük. Ezt nyilván nem tudja mindenki csinálni, nem is akarja mindenki csinálni. Én azt mondom, nem is minden kutya alkalmas rá, és majd erről is fogunk beszélni, jól. Rengeteg kockázata van, de rettentő jó dolgokat lehet csinálni akkor is, ha nem vadászunk a kutyával, és állítom, hogy igen, lehet boldog egy kutya, vadászat nélkül is, sőt, mert vadászat és vadászat, vadász és vadász között is hatalmas különbségek vannak, mint ahogy kutyatartó és egyed kutya és kutya között is. Na, innen lépünk is tovább egyet. Ugye egyet még el akarok mindenképpen mondani, ez a vadászkutya definíció kapcsán, amit még nem említettem, ugye a vadászkutya meg a vadászkutya, ugye a munkakutya között, hogyha ez úgy működne, hogy egy fajta ilyen, meg egy fajta olyan, meg egy fajta egyede ilyen, meg olyan, mint maga a fajta standard leírása, akkor gyakorlatilag a rendőrségen nem lenne kutyavásár, megképzés, meg minden, akkor minden németjuhász rendőrkutya lenne. Csak kiderül, hogy minden németjuhászból, nem tudom én, 100-ból 3 lesz rendőrkutya. És ugye nincs okunk feltételezni, hogy a vadászkutyáknak sokkal másabb az arány, tehát vannak jó vadászkutyák, meg közepesek, meg gyengék, meg vannak alkalmatlanok az adott fajtából arra a feladatra, és vannak egészen kimagaslók, akik egészen ritkák, és ez normális a természetben is, és hát a természet alól is nem vagyunk kivétel. Tehát attól, hogy vadászkutya fajtába tartozik a kutyánk, vannak alkalmasabbak, jobbak, kevésbé jók, és még mindig ott van az, hogy egy közepes kutyából egy nagyon hozzáértő ember jó képzéssel mennyit tud kihozni, meg egy bármilyen jó képességűből is, egy érdektelen, kevésbé képzett gazda, meg igazából semmit. Tehát ezt is mellé kell tenni. Hogy kinek való a vadászkutya, azt hiszem, hogy aki eddig hallgatott, az nagyjából fogja sejteni, hogy mit fogok mondani. Hát gyakorlatilag azoknak, akik igyekeznek megérteni azt, hogy mi az, hogy vadászkutya, és megpróbálják megadni a kutyának azt a lehetőséget, hogy kihozza magából azt, amire hivatott. És ezt nem feltétlenül a vadászat berkeiben gondolom, de hogy kiaknázza a genetikai örökségében, meg az egyed adottságában levő lehetőségeket, amennyire lehet. És nyilván amennyire az adott körülmények ezt megengedik. És azon belül természetesen mindenkinek, mert kutyát tartani egy csodálatos dolog, átformálja az ember életét, és remek, és a vadászkutyák meg különösen nagyon jó pofák, általában barátságosak az emberekkel, jó velük lenni, jó velük élni, nem véletlen, hogy ugye összekötöttük ezzel a lénnyel az életünket, és egyszerűen rengeteget adnak az ahhoz, ahogy élünk, de megváltoztatják az életünket, és aki ezzel nem számol, annak üzentem ott az elején, hogy frusztrált kutyák, csalódott gazdák. Ez következik. Ha nem stimmelnek az elvárások azzal, amire számítani lehet, akkor abból általában valami fajta hiányérzet, valami fajta probléma sül ki. Ugye ez a kép, ez csalóka, mert itt a kép nem arról szólt, ez egy keresési szituáció végén a kutya próbálta jelezni így a csónak egyik oldaláról a nyomfektetőt, a másikon feküdt, de inkább itt ez egy jellemző példa, hogy a gazdiával van foglalva a telefonjával, a kutya meg sandán néz rá, hogy inkább velem kéne foglalkozni, de annak nem ideális választás szerintem, aki nem arra gondol, hogy ő mit tud nyújtani a kutyának, vagy inkább úgy mondom, hogy elsősorban arra gondol, hogy neki mire jó a kutya, és nem teszi mellé azt, vagy nem eléggé, hogy a kutyának mire van szüksége, és ő tud-e, illetve mit tud nyújtani annak a kutyának ahhoz, hogy az a kutya egy teljes életet élhessen, és kifuthassa azt a potenciált, ami benne van.
Van-e eddig kérdés, vagy hozzáfűzni való, vagy ilyesmi? Mert én itt monologizálok, és szomjaznám azt a fajta visszajelzést, ami egy előadás közönségében az arckifejezésekből, bólintásokból, vagy ásításokból jönne, de itt nincsen ilyen, úgyhogy akkor megyek tovább, hogyha... köszönöm szépen, kaptam egy szöveges visszajelzést. Jó. Ugye, ha valaki belehúz egy ilyenbe, hogy választ egy vadászkutyát és mondjuk egy vérmesebb egyedet, akkor felmerülnek gyakran problémák. Hadd meséljek el egy apró történetet, ami a Fehovához kötődik. Néhány évvel ezelőtt adtam elő így kutyás témában, és akkor úgy voltunk pont, hogy az idősebb kutyám sérült volt, itthon maradt, és én ott egy ismerőstől kértem kölcsön egy kis Jack Russell Terriert színpadi jelenléthez, és az egyik nagy magyar ilyen horgászcsali gyártó cégnek a tulajdonosának a felesége teljesen beleesett ebbe a kutyába, és miután voltak a tenyésztővel kölykök is, hát a kiállítás 4 napja alatt gyakorlatilag fűzte a férjét, hogy hát már pedig nekik feltétlenül szükségük lenne egy kölyök Jack Russellre. És az illető, a férje egyszer odajött hozzám, így félrehívott feleségével együtt, és azt mondta, hogy na figyelj, mert kérdezek én pár dolgot erről a kutyáról. Nekünk egy nagy üzemünk van, ugye csali anyagokat gyártunk, udvarral, mindennel, ott is lakunk mellette. Nekem vannak szép ilyen postagalambjaim, tenyészgalambjaim. Ugye, nagyon szeretem őket nézni, kiszórom a magot, jönnek, ott turbékolnak. Fogja ezeket kergetni? Egész biztosan. Jó. Hát az a helyzet, hogy én szenvedélyesen szeretem a rózsákat, és egy nagy rózsakertünk van a ház előtt, hogy fog ez ásni? Ez aztán fog. Mindenképp. Jó, nyert még egyet. Nézem, azt mondja, hát az a helyzet, hogy a munka miatt is, meg hogy az unokák miatt is szeretünk sokat utazni, hogyha ezt nagyon egyedül hagyjuk, fog ez szökni? Hát ott már nem kellett mondanom, csak így bólogattam, hogy fog, mert ugye ez a kutya, ez semmi másra nem vágyik, mint a gazdái társaságára, meg valami izgalomra, amiben szolgálatba helyezheti magát, és megoldhat valami feladatot, úgyhogy nagyon jól rátapintott a problémákra, úgyhogy hála Istennek akkor még nem lett kutyájuk, azóta nem tudom, de nem kerestek újabb tanácsadási igénnyel. Minden esetre ők járták ezt a nagyon jó utat, hogy felvetették azokat az élethelyzeteket, amiben vannak, hogy az életükről vázoltak egyfajta képet, és megpróbálták felmérni előre, hogy bele fog-e illeni ebbe egy ilyen látszólag ártalmatlan kis fehér bolyhos lény, aki egyébként egy velociraptor, csak ilyen díszcsomagban van egy ilyen kurstartó méretben, de ettől még ez a kutya az, ami. Ugye ezek a gyakori problémák, amiket hallunk, olyan vadászkutyákról, de bármilyen kutyáról beszélek, ahol a kutyának a minimális mozgásigénye, szociális igénye, mentális fárasztás iránti igénye nincs kielégítve. Ugye ezek a rombolás, a szökés, nehogy Isten ásás, vagy éppen agresszió, hogy most más kutyával verekszik, vagy emberrel, ez már ilyen szempontból egyetfüggő, de egészen el tud durvulni ez a dolog. Én azt mondom, és itt jön a következő szlájd, hogy el kell gondolkoznunk azon, hogy hogy mondjuk azért van gondom a kutyával, mert rombol, vagy mert szökik, az most az én problémám oka, vagy valami olyasminek a következménye, amit én okozok. Rosszul mértem fel a lehetőségeimet, rosszul mértem fel a kutyát, rosszul mértem fel a feladatot, megváltozott a helyzetem, nem értem, vagy nem érdekel, vagy kevés vagyok hozzá, vagy hát ezt benéztem. Ez mind egy olyan dolog, amit fel lehet és fel is kell vállalni. Az én környezetemben számos gazdát tudok mondani, aki úgy vállalt kutyát, hogy nem tudta, hogy mit vállal, és ha lenne kalap a fejemen, most levenném előttük, mert nagyon sokan, volt olyan is, akiről nem feltételeztem volna, vett egy mély levegőt, tanácsot kért, beleállt, és azóta olyan kutyássá vált, aki mellett kihúzva jön
a kutyája, magát kihúzza a kutyája, és azt mondja, ez igen, én és a gazdám, mi aztán ott vagyunk, és ilyet láttam erdélyi kopóval, ilyet láttam Jack Russell-lel, ilyet láttam mindenféle más kutyával gyakorlatilag, hogy megvan az emberekben ez is, amikor azt mondja, hogy oké, akkor ezt a kutyát kaptam a sorstól, és mindenki olyan kutyát kap a sorstól, amilyet nem azt mondom, amilyet érdemel, hanem amilyenre éppen szüksége van. És azt mondták, hogy jó, akkor beleállunk, akkor nézzük meg, hogy a romantikus elképzeléseken túl, hogy az ősi magyar fajta és az erdélyi kopó is mentsük meg, és azért ez egy másfajta feladat, és akkor jött vele gyakorlatilag egy komplett életmódváltás, és olyan dolgokat csinálnak ezek az emberek ma, amikre nem tudom én évekkel ezelőtt, vagy kutyás életük megkezdése előtt nem is gondoltak, és elképesztően érdekes és tartalmas utakat járnak be a kutyáikkal együtt, és büszke vagyok rájuk is, meg a kutyájukra is, így a távolból is, hogy egyáltalán része lehettem, ha kicsiben is ennek az életüknek, akik mondjuk velem ismerkedtek meg a mentrailinggel, és azóta eltűnt embereket mentenek itt-ott, vagy egyáltalán csak harmonikus életet élnek egy kicsit nehezebb eset kutyával. Ami a nehezebb eset az, hogy nem számítottak rá, hogy ilyen lesz. A kutya egyébként önmagában olyan, ami ennek lennie kell. És akkor eljutottunk a sokakkal közös szenvedélyünkig, a mentrailingig. Ugye ez nem egy ilyen toborzó előadásnak indult, meg most sem az, de mindenképpen el akartam mondani azt, hogy én azért szeretem ezt a mentrailinget, és azért is maradtam meg ennél, és egy titkos tipp mindenkinek, hogy azért nagyon hálás mentrailinget oktatni, vagy a mentrailingbe bevezetni kutyás párosokat, mert ez egy olyan dolog, amikor a kutya azt csinálja, amit tud, meg amit szeret. Ez nem engedelmes feladat, ami igazából az ösztönei ellen való. Most üljön egy helybe akkor is, ha bármi történik. Nem, ez egy kutyafélének nem dolga. Ezt megcsinálhatja a kedvünkért, de ez akkor is stresszt okoz. Itt meg végre az van, hogy na, itt egy nyom, érzem, fölveszem, megyünk rajta, haladunk, itt jobbra, itt balra, mellé kell menni, leküzdöm az akadályokat, kizárom a zavaró ingereket, elkapjuk, megérkezek, örülünk, a gazdi is örül, együtt vagyunk, flóban vagyunk, ugyanazt akarjuk, gyönyörű, vadászunk. És még ráadásul mindenki örül, nem beszélve arról, hogy ennek egyfajta társadalmi hasznossága is lehet, de ha attól eltekintünk, önmagában is nagyon hasznos olyan szempontból, hogy ha fizikailag nem is feltétlenül, de mentálisan rendkívül hatékonyan és gyorsan fárasztja le a kutyát olyan módon, ami az ő természetéhez rendkívül közel áll. Mondhatni, erre van kitalálva. Attól, hogy most a két lábon áll az, akit követünk, vagy éppen 4 lábon jár, maga a művelet, maga az orrától kezdve az agyán keresztül a folyamatok, döntési folyamatok, iránymeghatározás, minden ugyanaz. Tehát itt nem tennék nagy különbséget érdemben a vadászat és az embervadászat között. Az, hogy a végén nem ejtjük el a zsákmányt, bár lehet éppen, hogy egy zsákmányos kutyát egy zsákmányos játékkal jutalmazunk, egy kajás kutyát kajával jutalmazunk, de mondom, aki olyan szakmában van, egy őrzővédő munkáért megőrülő kutyásnál meg lehet azt is szervezni, hogy valaki segédel a végén, és egy csibészkarral várja, hogyha a kutyának az jelenti az agyeldobást, legyen az. Minden esetre most alapvetően vadászkutyákról beszélünk itt, ugye a vadászatot megérheti legális keretben, szezontól függetlenül, napszaktól függetlenül, környezettől függetlenül, állapottól függetlenül, ha tüzel, ha kölyök, ha öreg, ha rövid a nyom, ha hosszú, ha városi, ha vegyes, ha hegyen, ha völgyön, ha esőben, éjszaka-nappal, mindegy. Feltéve, ha van ehhez egy megfelelő csapat, egy megfelelő társaság, és úgy találjuk ki ezeket a dolgokat, a nyomokat, a feladatokat, hogy ez mindig igazodik a kutyához is, és rendszerint kínál egyfajta előrehaladást, fejlődést, lépcsőt, amin haladunk előre, mert a 2x2 feladat
az elsőre az érdekes, másodikra is még kihívás, harmadikra jó, mert kellemes csinálni, 27-re meg unalmas, és akkor jönnek majd a problémák, amikor majd elkezd a kutya olyan dolgokkal is foglalkozni, amire ráér, mert a feladatot már érti, és már gondolatban előrébb jár, mint ahogy gyakorlatban el tudunk jutni. De ez már sokkal inkább egy mentrélinges előadásnak lehetne a témája. Ugye hát csak ismétlem magam, mert kicsit előre szaladtam, azért szeretem, mert azt teszi a kutya, amit a legjobban tud, ugye ez egy legális vadászat. A mentális fáradást azt olyan módon érjük el, ami az ő természetéhez közel áll, és ugye a siker az nem mellékes. Ugye egy vadnak az üldözése az egy olyan önmegerősítő folyamat, kergetni is jó a vadat, akkor is, ha nem kapom el. Ha jól csináljuk, akkor a mentrailingben a nyomon lenni a kutyának a gazdájával együtt, a gazda támogatásával, az is nagyon jó. És ugye itt általában azért olyanok a feladatok, hogy találat is van, ha nem is szükségszerűen mindig, meg nem is simán, de sikerélménye is gyakran van a kutyának benne. A gazdának ez nyilván hoz egyfajta élményt, azt az érzést, hogy igen, tréningeztem a kutyával, egy hazafelé a kocsiba fáradtan hortyogó kutyánál kevés lelkiismeretileg megnyugtatóbb érzés van egy kutya gazdájának, én azt gondolom. De erősítsetek meg, vagy cáfoljatok, ha nem így van. A közös élményeken keresztül pedig olyan minőségi kapcsolatot lehet építeni, amiről az elején beszéltem a Gergellyel meg a kopók kapcsán, amikor azt mondom, hogy a kutya nézi, hogy most akkor mit csomagolok, hogyha már jutalmat csomagolok, akkor ő már tudja, hogy keresni fogunk, és már egész más a hangulata, meg másként száll be a kocsiba. Az idős kutyám múltkor elugrott úgy a kocsiba, hogy még nem volt nyitva a boxnak az ajtaja, ez már mondjuk kicsit itt a korával jár, de annyira akart jönni, hogy ő nem maradjon ki, hogy neki ez az élete, ez volt az élete, aztán most még ő úgy gondolja, hogy ebben ő részt akar venni minél inkább, mert tudja, hogy ez egy jó dolog. Ez a zsigereiben benne van. Na, szóval, kell-e nekem vadászkutya? Ez a nagy kérdés. A kérdés mindig az először, amikor az ember kutyát akar, hogy mit adhat nekem a kutya. Ugye? Először ilyen önzőn nézünk rá, hogy mit adhat nekünk. Nagyon sok mindent. Van egy amerikai podcastben hallottam ezt a fajta megfogalmazást, hogy a vadászkutya az a ticket to adventure, tehát egy szabadjegy a kalandokhoz, mindenféle kalandhoz, és a kutya általában ilyen. Tehát azzal, hogy kutyám van, a nem kutyás életből a kutyás élet az egy őrületes változás. Megváltozik az időbeosztásom, megváltozik a környezethez, az időjáráshoz való viszonyom, megváltozik a napirendem, sokkal többet fogok mozogni, ázni-fázni. Megismerek egy csomó olyan embert, akit egyébként az életben biztosan nem ismernék meg soha. Megismerem ezeket az embereket olyan szituációban is, amikor mondjuk akármi konfliktus van, közös élmény van, teljesen a hétköznapi élettől eltérő helyzetekben átalakul a baráti köröm, átalakulnak a utazási preferenciáim, a hobbim, a gyerekem élete teljesen más minőség az egész. Egy olyan szabadjegy, amit aztán arra alakít az ember, amerre szinte csak akar, meg tud. Ugye, és itt jön a nagy kérdés, hogy én mit tudok nyújtani cserébe a kutyának, annak az egy-egyednek. Tudom-e azt nyújtani neki, amire neki szüksége van? A minimumot tudom nyújtani? Annál kicsit többet? Vagy csak ritkán? Vagy hogy? És akkor itt mindenki a saját helyzetét, egy lelkiismeretes kutyás mindig arra gondol, hogy nyilván lehetne többet, meg jobban, meg másként. Minden esetre én azt gondolom, hogy aki nem a kertnek veszi a kutyát, hanem ezt a kérdést is megforgatja magában gyakran már előtte, és ezért az év minden napján elgondolkozunk rajta, hogy mit tudok nyújtani a kutyámnak, és ez jó így. És nem azt mondom, hogy mindenki mindig a kutyának rendelje alá az életét félért, és ne essék, hanem azt, hogy a rendelkezésemre álló időben, meg energiával mennyiben tudok hozzájárulni ahhoz, hogy kifussa a kutya azt,
amire hivatott ez az adott kutya. Amikor valaki megkérdez engem, hogy hát itt van, és akkor szeretne egy jó kutyát, és akkor mit tudom én, ő arra gondolt, hogy egy német vizsla, vagy nem tudom, egy jó ilyen munkavonalas labrador, hogy mit, és akkor ezt szoktam kérdezni, hogy oké, rettentő jó ötlet, abszolút pártolom, gondolj bele, hogy tudnál-e most jelen helyzetben egy másodállást vállalni. Mert ez körülbelül azt jelenti, hogyha egy telivér vadászkutya kölyköt magad mellé veszel, akkor az első 1,5-2 évben ráfordításban, energiában gyakorlatilag olyan másodállást jelent, ahol nem neked fizetnek érte, nem te fizetsz. De közben dolgozol egy másodállásban, azért cserébe, hogy aztán legyen 10 csodálatos éved utána, vagy 12, vagy 15. Amiben ugyanúgy dolgozol, csak már nem annyira intenzív a másodállás, de valahol ez egy jó hasonlat szerintem. Vagy legalábbis könnyebben megérti az, aki nincs benne a kutyás életben, hogy mit jelent egy ilyen vállalás. Nem való ez mindenkinek, én azt mondom, a kutya az egy jó ötlet, de lehet és kell is az ember saját adottságainak, családi lehetőségeinek megfelelően, habitusban, aktivitási szintben, korban, méretben, mindenben hozzáillő kutya választására törekedni. Mert ez szerintem egy nagyon fontos szempont, hogy nem baj, ha valaki nem akar minden nap fölmenni a Gellért-hegyre 4-szer már reggel 7 előtt, hogy a szánhúzó kutyája mondjuk kibírja délután 2-ig, amikor home office-ra hazaér, csak akkor válasszon egy olyan társasági kutyafajtát, vagy fogadjon örökbe egy olyan kutyát, akiről tudod, hogy egy reggeli 40 perc séta után, este 6-kor így néz a gazdira, hogy már megint megyünk. Tehát, hogy van ilyen állat is, semmi gond. Tehát lehet, csak akkor ne nyúljunk mellé. Tehát törekedjünk arra, hogy reálisan a lehetőségeink mentén próbáljunk választani, mert van olyan kutya, amelyik erre vágyik, ez neki elég, ez neki tökéletes. Csak ne tegyük ki magunkat annak, hogy itt van a képen ez a kutya, hogyha én nem tudom, én 54 kiló vagyok, én nem akarok egy 45 kilós izonkolosszust magam mellé, akit fizikailag nem tudok megfogni, hogyha arra kerül a sor, hogy meg kell fognom, mert kap egy olyan impulzust, hogy ő már pedig menni akar. Most ez egy ilyen sarkos példa, de hogy vannak az embereknek korlátai időben, fizikailag egyáltalán ezzel illik tisztában lenni, és ezt reálisan látni, vagy ha nem tudjuk jól megítélni, akkor kérdezzünk meg valakit, aki szerintünk meg tudja ítélni. Igen, és a végére odaírtam, hogy minden áldott nap. Tehát ezt most, amikor kicsi gyerek van a családban, amikor mondjuk mind a 3-an takonykorba fekszünk otthon, akkor itt áll a 2 kutya és csóválja a farkát, és marhára nem elég nekik a kert. És igazuk van. És ezt vállaljuk mindannyian, és amíg minden jó, ahogy a mondás tartja, de amikor az amerikaiak szerint ugye, amikor a szar belecsap a ventilátorba, akkor dől el, hogy mennyire vagyunk mi felkészülve arra eszközökkel, módszerekkel, neveléssel, hogy azzal a csapattal, akit magunk köré szervezünk, mert a kutyázás szerintem alapvetően csapatjáték, szól állatorvosról, fiziósról, olyan emberről, akire rá lehet bízni egy órára a kutyát, egy fél napra a kutyát, panziósról, edzőtársakról, kutyás haverokról, sétapartnerekről, nagyon sok mindenről, kajabeszerzési forrásról. Tehát, hogy ez mind, ez egy nagyon komoly társasjáték, és ez minden napunk. Nem lehet, ahogy egy vadász sem akaszthatja szögre a madarasz szezon utáni első napon a vizsláját, és veheti le a következő madarasz szezon első napján, és közben meg félretette, mert egy vadászeszköz, ez így nem működik. Egy munkakutya is ilyen
Ja, itt igen, írja a Nóra egy pillanat. Aki nem ismeri a Nórát, ő csodálatos springer spanieleket tenyészt régóta, és imádjuk a kutyáit, és amikor mi beléptünk az aktív kutyázásba a feleségemmel, meg Zellerrel, akkor Nórával volt az első olyan élményünk, hogy az ő springerei lefalkázták a mi kölyök kutyánkat, aki úgy elszaladt, hogy nem tudtuk, hol van, rázt kaptunk, és hazament. Úgyhogy ez egy nagyon aranyos élmény, de azóta meg nagyon jó barátok lettünk, természetesen ez ott a mi hibánk volt, hogy nem kezeltük jól a szituációt, de egyébként ilyen, tehát van amelyik érzi. Itt inkább azt mondom, igaza van a Nórának, hogy látja a kutya, és a kutya nagyon jól tud idomulni a gazdájához. Ha tudja, hogy ez most arról szól, hogy egyébként megkapná, amire szüksége van, de most nem egy olyan nap van, akkor a kutya is belesimul ebbe, semmi gond. Csak tartósan ugye nyilván ezt nem lehet bele elkövetni. No, hát és itt is egy Springer pont ebből az apropóból. Ugye a boldogság, amiről beszéltünk, az alapvetően szerintem egy kutyánál abból fakad, amit ide írtam, hogy ha érti a gazdája, hogy a kutya mit szeretne, mire van szüksége, és meg is kapja azt valamilyen formában. És ez egyedenként is eltérhet, természetesen fajtánként is eltér, tehát mondjuk egy banális példát, mondjuk egy őrzővédő munkát egy labradorra nem feltétlenül tolnék rá, meg egy Jack Russell sem fog megörülni a víziaportért, hogy 128-szor kihozni egy kacsát egy 2 fokos tóból. A labradornak meg lehet, hogy az lesz a sajátja, vagy mondjuk egy agarat se kényszerítenék mondjuk nagyon sok engedelmes munkára, de van olyan kutya, amelyiknek ez jó. Nem akarok az engedelmes munka ellen beszélni, félreértés ne essék. Tehát én most egy jó kiképzővel megtapasztaltam, én tartottam tőle, hogy a mi kapcsolatunkat rombolni fogja a fiatalabbik kutyával az engedelmes munka, de kiderült, hogy ez akkor igaz csak, hogyha rosszul csinálják. Ha jól csinálják, akkor kifejezetten építi, és lehet ezt jól csinálni, és nagyon sokat hozzáad egyébként a munkához, és majd még, amiről akartam beszélni, de sokat beszélek, a lefárasztásnál lehet majd jelentősége. Na, úrok, akkor még egyet, mert most mondjátok, hogy az időzítésben hogy sikerült óra 57-re eljutni az utolsó szlájdig. Igazából azt tudom mondani a végére, hogy kevés jobb dolog van szerintem annál, ha van egyáltalán, hogy jó kutya van az ember mellett, vagy jó kutyák veszik körül. És én személyesen nagyon-nagyon sokat köszönhetek a saját kutyáinknak, saját személyiségfejlődés terén. Rámutattak nagyon sok gyenge pontomra, amiken hol dolgozok, hol nem, de már az önmagában nagy dolog, hogy rámutattak. És nagyon, én azt gondolom, hogy az igazi kutyázás valahol arról szól, hogy az ember szeretne olyan gazdi lenni, ami ennek a kutyája látja őt, vagy olyan embernek lenni, amilyen gazdának a kutyája látja őt, és szeretnék, hogyha minél jobb gazdának látna minket a kutyánk. Úgyhogy ezt gondoltam itt zárásnak. És akkor, amit még ígértem nektek, hogy akartam egy-két praktikus tippel hozzájárulni ahhoz, hogy lehet egy olyan vadászkutyával, bár az általam preferált fajta, ugye ha visszamegyek így gyorsan az előadás elejére, mi szerelmünk, ugye ez az Erdély Terrier, ez alapvetően egy nem mondanám klasszikus vadászkutyának, mert yorkshire-i bányászok tenyésztették ki a fajtát, és szerintem az ő céljuk inkább az orvvadászat volt, meg a pénzbefogadás patkányfogásra. Ettől függetlenül ez tényleg egy vagányvadászkutya, mert kisebb testű terrierekből és egy vidravadász kopóból rakták össze, úgyhogy a kopójegyeket is hordoz meg terrier jegyeket is elég rendesen. És sokat gondolkoztam azon, hogy így megváltozott egy kicsit az életvitelünk, mert én családi cégben dolgoztam, ahol hordtam magammal a kutyákat dolgozni, és egyszerű volt napközben lefárasztani a fiatalabb kutyát, az idősebbet is tudtam magammal vinni, aztán most elkezdtem egy középiskolában tanítani, ami azt jelenti, hogy kötött lett a munkaidőm, és emiatt jelentős időszakra itthon kell hagyni a kutyákat.
ami az egyrészt nem is voltak hozzászokva, másrészt meg nem is túl szerencsés. Ez, és hát ezt én úgy oldottam meg, hogy ez lelkiismeretileg is jól működjön, meg gyakorlatban is. Ugye azt láttuk, hogy a kritikus, tehát a reggeli mozgatás az sokkal hatékonyabb és sokkal jobban működik. És az egyik tipp, amit tudok adni mindenkinek, hogy keljen korán. Tudom, ez sokan nem szeretik, de meg különösen most, amikor még nagyon sötét van korán, akkor nekem is nehézségem van ezzel, mert a sötétben korlátosabbak a lehetőségeim. Főleg olyan helyeken, itt vannak a közelben, hál' Istennek olyan helyek, ahol ilyen hallgatólagos kutyasétáltató helyek nem szólnak, vagy nem okozok kárt senkinek azzal, ha éppen elengedem pórázról a kutyákat, nincsenek vadak, az ilyen lakott terület és szántóföld és folyó közé, vagy szántóföldek és folyó közé ékelődő kisebb terület, ahol azért lehet jól mozogni a kutyákkal, és ugye a sötétben ott sem engedek el kutyát, de azért most már egyre jobb lesz az időszak, és nyáron meg a hőmérséklet miatt is ez fog jól működni. Már csak azért is, mert hűvösebb van, és hatékonyan lehet őket lefárasztani, anélkül, hogy ártanék nekik. Nekem igazából a nagyobb fejtörést most az okozza, hogy ami a nagykutyának már bőven elég, az idősebbiknek, aki 12 éves múlt, az a 3,5 évesnek meg kevés. Tehát tudni kell szelektálni itt a feladatokban, és ez nem könnyű, ez is egy külön téma lehetne. Amit én némi kutakodás után jónak találtam módszert, így egy ilyen reggeli fárasztásra, az egy olyan rendszer, amit mondjuk, hát nem mondom, hogy mindig, de részben igyekeznék űzni, és majd ez főleg tavasszal meg nyáron, amikor korábban tudok kelni, és már világos lesz, jó lesz. Az a következő. A reggelt azzal indítjuk, hogy lehetőség szerint itt a kertben, viszonylag csendben még, olyan zsákmányos feladatokat kap a kutya, apport feladatokkal együtt, amikben nagyon sok kontroll van. Ugye ez a ültetés, helyben maradás, kidobom a dummy-t, kiküldöm érte, fölveszi, visszajön, beül, átadja, jutalom, akkor a dummy-val egy zsákmányos játék, akkor fektetés, helyben maradás, elsétálok, leteszem a dummy-t, visszamegyek mellé, felültetem, ráküldöm, visszahozza, közbelefektetem, stb. Tehát egy ilyen intenzív, gyors, rövid, de sok kontrollfeladattal és sok zsákmányos játékkal induló aktivitás, amiből mondjuk én azt mondom, ebből egy 10 percet lenyomni, az meglehetősen fáraszt az embernek is, de elég jó a kutyának is. Akkor ezt jellemzően csak a fiatalabbikkal kellene tenni. Ezt azért nehéz, mert az idősebbik, ha ott van, ő is játszani akar, és ő meg előszeretettel ugat, és hát nem akarom ugattatni a háznépét korán, úgyhogy ez van télen, amikor ezt kicsit kihagyjuk, hanem megyünk rögtön a következő lépésre, beülünk a kocsiba, beteszem a kutyákat, nem is tudom, 8 perce van ide a hely, ahol megyünk, és akkor ott kapnak egy 40 percet póráz nélkül vízparton, ártéri erdőben, ebben nem nagyon van feladat. Itt az a lényeg, hogy mehetnek, itt is van kontroll, ugye itt az elején azért vannak ezek a zsákmányos játékok sok kontroll feladattal, hogy a kutyában felfrissítsem azt, hogy igen, ha szólok, hogy ül, ha szólok, hogy fekszik, ha szólok, hogy marad, akkor az működik, behívás is van benne. És ebben az egész szabad menetben az a lényeg, hogy ott bóklászik, azt szaglászik, amit akar, nincs rajta nagyon kontroll, viszont relatíve tempósan haladok. Általában azonos vagy közel azonos, de mindenképp a kutyák által már ismert útvonalon, és próbálunk távolságot menni, tehát hogy legyen benne mozgás is, meg közben viszonylag sokféle impulzus érje őket, közben legfeljebb 1-2 behívás van, tehát tényleg minimális beszéd. Ha úgy jön ki a lépés, hogy nagyon összesároznák magukat, akkor van egy vízbe dobott faág, vagy valami, hogy lejöjjön róluk a nagyja, vagy éppen a vízbe 1-2 apport, hogyha mert a kisebbik kutya azt szereti. Bemegy, de nem semmi, tehát ez alapvetően nem a feladatról szól. Mikor ezzel meg vagyunk, akkor be a kocsiba, vissza a kertbe, és akkor jöhetne egy kiadósabb ilyen scatter feedingnek nevezik ezt az angolok vagy amerikaiak, főleg aki táppa letett, vagy apróbbra vágott nyerskajával is, hogy
fogok 2 marék kaját, és egy nagy mozdulattal, terítő mozdulattal kiszórom a fűbe, a kertbe. Egyiknek is, másiknak is. Ezt is kevésbé szoktam csinálni, mert az idősebb kutyának erősen kontrollálni kell már, hogy mennyit eszik, és ő még hajlamos a kisebbiket leverni a kajáról, hogyha éppen olyan kedve van. De ha külön vannak, akkor jól meg lehet oldani, mert ez egy levezetés, mentális levezetés is, további fárasztás is, mert a fűbe bogarászni kell, erről kell keresgetni a kaját. Nem kell tőle félni, hogy ettől majd kint is feleszik mindent, mert pontosan megmutatom, hogy mi van a kezemben, látja, hogy mit csinálok, ott van az óra előtt, szétszórom, ez nagyon hasonlít az aportokhoz is, és kontrollált körülmények között van, tehát ezt a kertben csinálom, itt nem tud olyat felenni, amit nem kéne, eltakarítják, ami meg kimarad, azt feleszik nyilván itt nálunk szajkó, meg a többi jó madár utána, vagy bejön éjszaka a róka, vagy a nyest, de nem nagyon marad, mert azért annyira nem esznek sokat, hogy nem kapnak sokat, hogy ne érdekelje őket, hogy mi esett le. És akkor, mikor ez megvan, akkor indul a nap. Tehát akkor onnantól itthon maradnak, ma a kertben maradtak kint, de ha rosszabb idő van, vagy olyan, vagy az idősebb kutyám úgy érzi, vagy azt látom, hogy mit tudom, dolgoznak a munkások a szomszédon, építkezés van, akkor benn maradnak a házban. És akkor így kora délutánig zokszó nélkül kibírják, ugye volt lehetőségük üríteni, amennyi kellett, a sétán éppen találkozhatunk más kutyákkal, de mivel ők együtt vannak, ez a szociális oldala, ez nem annyira izgalmas számukra. Nyilván ez akkor, akinek egy kutyája van, annak ez még fokozottan érvényes. Én sokáig a Hajógyári szigeten csináltam ugyanezt, hogy munkába menet, álltam meg 1 órára reggelente, alig volt valaki, és nagyon jól lehetett ott is hasonlót kivitelezni. Jött egy kérdés, kültéren szabadon mennyire engedem ki őket, mármint milyen távolságra. Hát az a helyzet, hogy mivel ez egy sík terep, mondjuk a Manna ilyen 60-70-80 méterekre is ki szokott menni, most általában a levágott ilyen tarlón, meg ilyenen őrületes egerészés, pockászás van, és akkor ő ezeket a helyeit meg szokta nézni. De hát annál általában a látótávolságon belül azért egy ilyen kontrollálható távolság, én azt mondom, egy ilyen 80 méter max, de ez ott egy tarlón, tehát ott látom, hogy előtte, körülötte bárhol mi van. Egyébként nem szoktak nagyon eltávolodni, 30-40 méter. Van olyan, amikor nem látom őket, de akkor is többnyire hallom, hogy hol vannak, meg utána tudják, ismerik az útvonalat, becsatlakoznak, hogyha olyan. Nincsenek felügyelet nélkül. Mennyi időt dolgozunk reggel sétajáték fárasztás együtt? Hát én azt mondom, hogy 1 órába belefér. 1 órában nagyon sok mindent bele kell tenni. Úgy szokott ez lenni, hogyha korábban világosodik, akkor több is. Egyébként meg piszok jó érzés is, mert az ember úgy indul el a napnak, hogy na, én már letudtam, tehát a kutyákkal szembeni alapvető kötelességem nagy részét teljesítettem, már én elvégeztem valamit, én is sétáltam 1 órát, elég sokat, mindegy, hogy milyen volt az idő, jót tett, előtte érdemes inni egy kávét, hogyha a vércukra az embernek nagyon leesett, meg utána akkor nagyon jó ez a dolog, hogyha az ember elő tud készülni este, az, hogy át tudjan öltözni munkaruhába, hogy úgy nagyjából meglegyenek a dolgok, a jutalom, a játékok, a minden, ha ez gördülékenyen megy, akkor ez nagyon tud pörögni. Aztán persze lehet, természetesen meg kell is szünetet tartani, ha másként alakul a program, de szerintem ez egy jó indítás, és akkor délután meg attól függően, hogy összejön egy edzés, vagy csak egy séta, vagy itt a faluban, vagy egy gyerekkel megyünk el biciklizni, és akkor pórázon jönnek. Az így van. Én még egyébként néha beszoktam vinni a kisebbik kutyát az iskolába is, ha végképp nem tudom, hogy megoldani, vagy úgy érzem, hogy rég járt már ilyen környezetbe. Azért úgy 400 gyerek között az egy napot eltölt, akkor utána a következő nap az kakuk, tehát azt ájulással tölti otthon, úgyhogy az is nagyon látszik rajta, hogy mentálisan rettenetesen elfárasztja. Nem tartom optimálisnak, de néha ráfér a gyűrődés, úgyhogy ez is nyilván nem akkor viszem be, amikor 8 órán van zsinórba egyben, hanem amikor közbe ki tudom vinni itt a Dunapartra, Szentendrén, vagy valami olyan helyre, ahol kicsit kimozoghatja magát, kiengedhet, meg kevesebb órán van. Úgyhogy ezt akartam még hozzátenni, hogy adjak valami olyat is, ami
működik. Nagyon fontos egyébként szerintem megtanulni azt, hogy érdemes zsákmányos játékot játszani egy kutyával, és hogy az ilyen apport jellegű feladatokat ne labdázás legyen, mert az nem vezet sehová, semmi jóra. Labdafüggő, impulzusokra reagáló kutya lesz belőle, veled játszon a kutya, te irányítsd ezt a részét, tehát amikor valami pici kontroll is van benne, ha csak megfogod a nyakörvét és úgy dobod el, és akkor engeded utána, abból is sokkal többet tanul, mint abból csak, hogy esztelenül kerget valamit. Az engedelmest meg nem érdemes szerintem túltolni, egy pár jókedvű dologgal pontosan be lehet lőni azt, hogy én örülök, hogyha ő megcsinálja, ő örül, hogy én örülök, ő örül, hogy tudja, szeretnek, a kutya szereti jó kutya lenni. És ha ebből indulunk ki, akkor ez nagyon jól fog menni, és ha már ilyenkor reggel van egy kis kontroll benne, akkor utána a sétán is könnyebb azt mondani, hogy na, gyere ide, ide ügyes vagy megint, és ez így megy. A délután esti program reggelhez képest hogy alakul? Hát, mostanában gyengén, mert most ilyen szakdolgozatírás, tanulás, ilyesmi van, meg itt ilyenkor több a játék itthon, meg ilyen falusi utcai séták vannak általában, ami ugyanúgy nagyon érdekli őket, mert szeretik a környéket kézben tartani, és most már ott tartunk, hogy már a lányunk is tud remekül ilyen húzogató, zsákmányos játékot játszani a kisebbik kutyával, úgyhogy elképesztő rohangászós, plüssóka húzogatós partik vannak, úgyhogy ez ilyenkor télen ilyen. Hát nyilván az lenne az igazi, azért is jó ez a reggeli program, mert ilyenkor lehetne az edzésekre időt találni, illetve lehet is, úgyhogy akkor az este meg, hogyha tudunk mentréningezni, akkor az nyer. Nagy kérdés még ugye az etetés megoldása. Én szívem szerint leginkább nyersen etetek, és azt is egyszer egy nap. Nálunk ez most úgy néz ki, hogy ha lenne fixen esti program, akkor reggel ezután a ledolgozós kör végén etetnék közvetlenül. Most, hogy így nem tudom, hogy alakul az este bizonytalan, így általában kora délután, amikor hazaérek, akkor kapnak enni. Akkor is már az esti programig kellően leülepszik ez a dolog, vagy az emésztés annyira előre halad, hogy ilyen gyomor problémákat nem okoz. Van-e még kérdés esetleg, vagy bármilyen megjegyzés, hozzáfűzni való, visszajelzés, témafelvetés, igény? Mindent várok szeretettel. Ha nincs, akkor meg természetesen ezt meg tudjátok írni utólag is, és minden visszajelzésnek nagyon örülök. Remélem, hogy tudtam olyat mondani, ami ha más nem elgondolkoztatott, vagy hasznos volt, vagy fel tudjátok használni, vagy csak tényleg megerősített bárkit abban, amit gondol, vagy éppen felvetett valami az övével ellentétes irányú gondolatot. Nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien itt voltatok, tényleg nagyon megtisztelő, nagyon örülök neki, és kívánok mindenkinek nagyon szép estét, kutyás hétvégét, és szívesen látlak benneteket a következő ilyen alkalommal is, találkozunk személyesen is. Annyit akartam mondani, hogy a felvételt, ugye most rögzítettük ezt, fel fogom tenni a saját YouTube csatornámra, és ott fogtok hozzá kapni itt majd linket, hogy vissza tudjátok nézni, vagy éppen megmutatni annak, akinek szeretnétek. Úgyhogy szép estét, kedves mindannyiótoknak, és a kutyáitoknak természetesen jó éjszakát kívánok. Köszönjük! Köszönjük szépen, jó pihenést! Köszönjük szépen, ahol Sziasztok! Köszönjük, sziasztok! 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 Jó éjt!